akik jelenlétükkel megtiszteltek bennünket a Hernád óvoda ballagási ünnepségén. Ez a nap más. Talán a nap is egy kicsit másképp kelt föl reggel, hiszen elérkezett az az idő, amikor a nagycsoportos gyermekek elbúcsúznak az óvodától, az óvodai élettől, és a gondtalan, játékkal teli életük lezárul, és majd szeptembertől napjuk nagy részét a tanulás fogja kitölteni. Egy kis műsorral szeretnének elbúcsúzni az óvodától, így hát fogadjuk szeretettel a búcsúzó nagycsoportosokat. Zente, Tardili, Zsófi, Dom. Most látom csak milyen szép itt, színes képek hófalon, virágtarkak cserepekben, játékföldön, asztalon. Itt játszottam 3 évig, nőttem, és velem nőtt a szék, a baba, a labda, az autó, tanultam verset, mesét. A senkvék elkaskodtam, te most éljön könnyedén, a kicsiknek most én mondom, te is megnősz kis öcsém. Holnap már nem csengetnek be, nem játszom az új vajon, de 3 év örömébe megyek tovább utamon. Hallod a szélbi susog, iskolába
iskola. Mindig őszinte velem, ezért neki elhiszem. Hallod a cím is sosok, első osztályos vagyok. Barbara, sokan mondogatják, Bernadett, Kevin, Bianca. Sokan mondogatják, megnőtt ez a gyerek. Bizony megnőttem, iskolás leszek. Nem tudom, ennek most örülnöm kéne. Biztosan, de én nem örülök mégsem. Nem szeretném itt hagynia odolá soha. Nem tudom, milyen is lett a iskola. Barátaim közül sokan itt maradnak a iskolába, idegen gyerekek fogadnak. És új néni, új bácsi, tanárok, azt hiszem, jobb volna az óvónénit magammal vinnem. De ami még jobb, tudom a megoldás. Idehozom az óviba az egész iskolát. Kinőttem az óvodát, Hanna, Rádai Ilike, Nimród, Zalán, Lara. Nimródka, Zalánkával cseréljük helyet. Kedves óvónénik, dadus nénik, anyukám és apukám, elfogytak az óvis napok, kezdhettem az iskolát. Szerettem ám ide járni, hallgatni a meséket, tündérek és királyfiak országába repítek. De most már kicsi a szék, az ágy, kinőttem az óvodát. Vár egy másik csoda, a nagy-nagy iskola. Itt áldoz elbúcsúszok, itt hagyom a mozom, a jelmet a fogaszom, a kicsiknek átadom. Itt hagyom a meséket, az ágyamat, a kis széket. Táskámban könyvtezza, kezdődhet az iskola.
Játékoktól búcsút veszünk, hiszen mi már nagyok leszünk. Sok emléket zsebre rakunk, gondoskodást, amit kaptunk. A kis székünk üres marad, sok ovis év messze szalad. A batyunkban a szeretet, így elviszünk egy szeletet. Kenne, ugyan, kenne, szoba, eloltattan a nagy csoda. Oldó néni ékleletek, bükkés lád, most legyetek. Itt az idő, most iskolába indulok, várnak engem új kalandok, mindent tudni akarok. Velem marad a sok emlék, magammal mind elviszem. Nem felejtem az órát, mert nagyon jó volt itt nekem. Iskolás lettem, Bianca, Tardivi, Hanna, Lara, Rádai. Iskolás lettem, észre se vettem, úgy elszaladtak az évek felettem. A jó óvodában, a sok játék között észre se vettem a szaladó időt. Vár most már a táskám, könyvem, füzetem. Össze kell, hogy szedjem, a kicsinke eszem. Átom írások, hogy kell megtanulni, hogy az így betűre pontot is kell tenni. Nagy hasú számokat, hogyha majd leírom, melyik is az ötös, nehezen tanulok. Hát még az olvasás, amikor a fejem török, attól félek közben a nyelvem is kitörök. Felefelják, kedves barátaim, én azért nem fogom hullatni a könyveim. Más is volt már elsős, és mégis kibírta. Nem őszült még bele senkinek a haja. Milyen büszkék leszünk mi majd év végére, ha rá tudjuk tenni a pontot az ide. Boldogan gondolunk a vakációra, és szebben elbarangunk majd másodikba. Emlékeztek ez a nap is, ennyi mókás szép után, búcsúztunk, míg jöttünk össze, most így olyan délután. Hiába itt rábír most már, babakonja kis saba, távkapuval csarogat az általános iskola. Gyertek barátaim játszani! Mit játszunk? Labdázunk! Száll a labda röt, száll rajta a köcs, kis labdára, fiú kapja, kísérlesre. Ott a labda, dobd a labdát le, Fel, kapd el a kezeddel, itt a labda, ott a labda, fiú
őket megszeretem, a leckémet tiszta lapra elkészítem napról napra. Ha én kis iskolyás leszek, soroghatnak a ejeszek. Hullat a hó a sapkámra, én megyek a iskolába. Ovi búcsúztató, Anna Berni. Most, hogy ilyen nagy lettem, vár az iskola, elbúcsúzom tőletek, viszlát óvoda, sok játékot, szép meséit, nagyon szerettem, óvónéni kedves arcát, el nem feledem, szép emlékek, nagy élmények, nem szállnak tova soha, visszajövök, elmesélem, milyen az iskola. Megkérem a nagycsoportos gyerekeket, hogy álljanak föl, a búcsúzó óvodapedagógusokat pedig, hogy osszák ki a ballagóvatukat. Azt mondják, elszállnak a gyermekébe, a mesék helyébe a gondok lépnek, míg élek el nem
Kedves ballakó gyerekek! Nagyon gyorsan eltelt az a 3-4 év, amíg itt töltöttetek nálunk az óvodában. Ez idő alatt az óvónénik, Dajka néni, Zsuzsa néni ölelgették, vigasztalták a sírókat, biztatták a félékeket, óvták azokat, akik túlontúl bátornak mutatkoztak, és közben arra gondoltak, milyen nagy büszkeség és boldogság számukra, hogy a szüleitek hozzájuk járattak óvodába. Az évek alatt sokat nőttetek, okosodtatok, s hip-hop, már ki is nőttétek az óvodát. Szomorúak vagyunk, mert fáj a búcsúzás, de közben meg örülünk is, mert tudjuk, hogy milyen jól fogjátok érezni magatokat az iskola világában. Hamar megtanuljátok az új szabályokat, sok új barátot szereztek, izgalmas élményekkel gazdagodtok, és rengeteg fontos dolgot tanultok majd meg. Tudjátok, az óvónénik nagyon szeretik a gyermekmondókákat, és így vagyok ezzel én is. Egy óvodai mondókával szeretnék elköszönni tőletek, és a jó kívánságaimat elmondani. Így hangzik. Ez elment vadászni, ez meglőtte, ez hazavitte, ez megsütötte, ez az icike-picike pedig mind megette. Megfájdult a hasatörre. Ez elment vadászni. Ez azt jelenti számotokra, hogy elmentek ti is, és új ismeretekre, tudásra, tapasztalatokra vadásztok. Azt kívánom, hogy ezek által többek és boldogabbak legyetek az életben. Ez meglőtte, mondjuk úgy, hogy megtaláljátok majd azt, amiért ma elindultok az óvodából, és az iskolába mentek. Ez hazavitte. Remélem, hogy jól megtanuljátok majd, és magatokkal viszitek haza azokat a sok új ismeretet, amit az iskolába szereztek. Ez megsütötte. Kívánom, hogy amit megsütöttetek, azaz, amit megismertetek, az tegyen benneteket boldogabbá, jobbá az életetek során. Ez a pici mind megette. Megfájdult a hasatőre. Akik mi itt nagyon szerettünk benneteket az óvodai évek alatt, és kívánjuk, hogy minél később érjen utol benneteket az a bizonyos hasfájás, azaz a gondok, a bajok, és tudjuk, hogy úgy, mint itt az óvodában, úgy az iskolában is szerető, kedves tanítónénik és tanítóbácsik között lesznek. Tudjátok, az óvodában az itt töltött évek alatt kialakult az óvónénik, Dajka nénik és minden óvodai dolgozók között egy láthatatlan szeretetfonál, ami összekötött benneteket velük. Ez a fonál attól, hogy elmentek, még tovább él köztünk. És most, amikor elbocsájtunk benneteket utatokra, és úgy gondoljátok, hogy szükségetek van rá, csak jó erősen rácsátok meg azt a szeretetfonalat, és tudjátok, hogy mi itt vagyunk, és visszavárunk benneteket. Kedves szülők! A mai nappal az önök életében is lezárul egy fejezet. Véget ér az óvis szülők évei. Bízom benne, hogy olyan nagy szeretettel idézitek majd fel ezeket az éveket, mint mi itt a Hernád óvodában. Köszönjük a bizalmatokat, és engedjétek meg, hogy Török Sándor szavaival búcsúzzam el tőletek. Itt minden volt, itt minden múlt, itt minden visszavár. Itt régi nap nem alkonyul, és nem lett ősz a nyár. A pillanat itt megmarad, hát adjatok kezet, ez a kis sziget mindig szabad marad, csak emlékezzetek. Engedjétek meg, hogy itt mondjak köszönetet 3 szülői közösségi tagnak, akik a gyerekekkel együtt elbúcsúznak az óvodától. Szeretném megköszönni áldozatos és segítőkész 1 évtizedes munkáját Takács Anitának, Kis Krisztinának,
és Mezei Lencsis Beátának. Kedves gyerekek, hallgassátok meg az óvónénik, Dajkanénik és kisgyermeknevelők búcsú dalát. Mindre forduló kis virág, itt talált meg száz csodát, bár meg lehet néha kicsit fél, mindig szerette a szép mesét. Meleget adó napsugár, örömöt hoz bármerre jár, lehet néha borús az év, nincs itt semmi baj, csak mesélni. Új kalandok várnak, izgalmas évek, 100 kudarc, 100 siker. De azt megígérjük, hogy titeket soha-soha nem felejtünk el. Szivárvány színű pillangó, messzire szállni volna jó, de visszahúznék a kis szíve, mégis tovább kell repülnie. Elbúcsúztok az ogitól, útnak indultok holnaptól. Gyerekek, már azt tudják jól, hogy ez a mese róluk szól. Új kalandok várnak, izgalmas évek, 100 kudarc, 100 siker. De azt megígérjük, hogy titeket soha-soha nem felejtünk el. Új kalandok várnak, izgalmas évek, 100 kudarc, 100 siker. De azt megígérjük, hogy titeket soha-soha nem felejtünk el. Gyerekek, ti most elmentek, a szerencse legyen veletek, míg tanultatok tőlük elkísér, de most ez a mese véget ér. De most ez a mese véget ér. De most ez a mese véget ér. Szeretnénk fölkérni a Bőcsi Gyermekekért Alapítvány megjelent tagjait, hogy osszák ki a gyermekeknek az emlékkönyvet.
Nagyon szépen megköszönöm a megtisztelő figyelmet, és azt, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és eljöttetek, megjelentetek. Kérem a ballagókat, hogy még egy kört tegyenek itt, és úgy menjenek oda a szülőkhöz. Álljatok föl!